Már perzsel a vérem és száradt a torkom. Örülök a szomjazok, de nem vagyok orvos, hogy meggyógyítsam a sok alkoholistát. Ahányszor én bebasztam, arról nem vezetek listát. Ezt szólítom Pistát, hogy tegyed el a bicskát, mert földhöz basztak téged is, mint a sok csiskát. Birkából van sok, de haverjaim józanok a lehelletem helyett. Betefán is bort hagyok, mert van boros. Az a lényeg itt a partiban, mert többen vannak náluk, mint akár a labiba. A fasz ki van, ott pörög a sok danszer. Én nem gyógyítok aspirine, hanem győri kesze. Ott van az áron, kinek fejér a kocsia, és minden áron, hogy barnuljon, befeszik a szoliba. A szoszi van, itt a Janesz és a Zeki. A Zsolti támogat, mert a volt beütött megint. Szelíd a csajszín, szelídek a pinák. Imádom Becefát és imádom a fiát. Buli van, bazd meg, a hangulat már gangsta. Mi a fasznak fekszel, te hülye már a gazba? Már megint be vagyunk baszva, kicsi az út és beleesek a gazba. Lila az arcom és törött az orrom, anyukám látod, ez lett az én sorsom. De nem számít, mert a boros a lényeg, kinek van az üvegben, attól én kérek. A szerem van testben, perzsel a vérem, a legszebb pillanatot ettől átélem. 20 perc haver, ami minket kísért, na ki lesz az az ember, aki haza kísért, mert beálltunk mint a szög, és a lábaim már merevek, de ilyenkor ne szóljál be, mert a pofádba beverek. A Janesz már olyan szín, mert nincs nála pia, és örül a feje, ha a buliban betyúszik egy pina. Na ki az az arc? Ja, az a Zeki. Ha iszik, kicsit bolond, de ha arcik, akkor szelít. Beír nekünk a pia, az az édes villányi. Ha sosem iszok mellette, sokat kell pisálni. Dominálnak testükben a bűvös alkohol. A visszaért a Zsolti, jó boros hozott. Na osztom a lényeget, hisz beütött a lőre. Nem megyünk hátra, csak is előre. Menőbe basszom magam, hisz nem vagyok zsivány. Szigetvár helyett Becefának veszem az irány. Már megint be vagyunk baszva, kicsi az út és beleesek a gazba. Lila az arcom és törött az orrom, anyukám látod, ez lett az én sorsom. De nem számít, mert a boros a lényeg, kinek van az üvegben, attól én kérek. A szerem van testben, perzsel a vérem, a legszebb pillanatot ettől átélem. Reggel 6 óra az ágyamban, kinyitom a szemem és már másnap van. Mi történt tegnap? Nem emlékszek semmire. Hogy értem haza? Nem kicsi senki se. Kik voltak velem és hova tűntek az emberek? Buliban voltam, többet oda nem megyek, hisz kiesett egy este. Vajon mit csináltam? Szerintem megint mint máskor piáltam. Elő a telefont, felhívom a spanomat. Kiszáradt a torkom és csak nyelek nagyokat. A szevasz, másnapos vagyok, de mennyire? Mi volt tegnap, tudod, nem emlékszek semmire. A szevasz, tisztán emlékszem az estére, itt a sok piát, te az asztalról estél le. Már megint be vagyunk baszva, kicsi az út és beleesek a gazba. Lila az arcom és törött az orrom, anyukám látod, ez lett az én sorsom. De nem számít, mert a boros a lényeg, kinek van az üvegben, attól én kérek. A szerem van testben, perzsel a vérem, a legszebb pillanatot ettől átélem. Már megint be vagyunk baszva, kicsi az út és beleesek a gazba. Lila az arcom és törött az orrom, anyukám látod, ez lett az én sorsom. De nem számít, mert a boros a lényeg, kinek van az üvegben, attól én kérek. A szerem van testben, perzsel a vérem, a legszebb pillanatot ettől átélem.